Üdvözlök minden új és régi nézőt és hallgatót a Let's Be a Better Species csatornán, és ezen belül is a kritikán aluli limitált kiadású szériának első részében. Az én nevem Sándor. Még egyszer szeretném megköszönni azoknak, akik megnézték a bemutatkozó videómat, és továbbosztották másoknak, nagyon hálás vagyok érte, csak így tovább. Ha pedig nem láttad még, akkor ne csüggedj, mert megtalálható a csatornámon belül, a videóim között, és bármikor megnézheted. A fő oka, amiért beszélni szeretnék hozzátok jó néhány videón keresztül, az az, hogy együtt gondolkozzunk megoldásokon, és végre jó döntéseket hozzunk a középút megtalálása érdekében. Mégpedig sürgősen, itt a Jobb Jövő csatornáján. Úgy gondoltam, mivel zoológiát tanulok, és oda meg vissza vagyok a természetért, ezért a mai videóban egy olyan témát szeretnék kivesézni, ami ebben a pillanatban is történik, ez pedig a 6. tömeges kihalás. Igen, jó hallottad. Ebben a pillanatban is. De viszont ha időben cselekszünk, akkor ez a sanyarú valós állapot megállítható. Sajnos nem visszafordítható, de megállítható. És muszáj megállítani, mert ez az esemény minket is érint, mivel mi is a föld lakói vagyunk. Helyre kell hoznunk, amit elrontottunk, és a legeslegelső lépés a sikerút felé, hogy felelősséget vállalunk egytől egyig, hogy a mi tevékenységeink miatt történik a 6. tömeges kihalás. De még mielőtt belemennék, menjünk vissza 4,5 milliárd évvel ezelőttire, amikor is az egyik naprendszerben egy tüzes bolygó alakult ki, ezt a bolygót napjainkban úgy hívják, hogy a Föld. Igen, a mi Földünk. A kialakulás után mintegy 300 millió évnek kellett eltelnie, hogy kémiai reakciókból a földi élet megjelenjen, majd 100 millió évnek, hogy meg is történjen az első tömeges kihalás. Köszönhető a durva környezeti körülményeknek, mint például mérgező óceánok, oxigénhiány, gyenge atmoszféra a sugárzások ellen. De még ezek a dolgok sem tudták kipusztítani a megjelenés után az életet teljesen, sőt elkezdett továbbfejlődni, és 4 milliárd évvel ezelőtt megjelentek a vízben a prokarióták, amikben már akkoriban ugyanaz a 21 aminósav volt megtalálható, mint most minden mai élőformában. A prokariótéra egy sikeres és hosszú korszak volt, sőt a cianobaktérium, ami a baktérium egyik őse volt, még arra is rájött, hogy hogyan lehet a vízből energiát kivonni. Mégpedig úgy, hogy a két hidrogént felhasználta, és az oxigént viszont szabadon engedte, ami szétterjedt az atmoszférába, és ennek hatására egy stabilabb légkör tudott kialakulni. De ahogy a mondás is tartja, semmi sem tart örökké, mert sajnos 1,7 milliárd év jólét után egy közeli galaxisban egy szupernova csillag felrobban, és kozmikus sugárzásokat bombázott a Földre, ami miatt bekövetkezett az első jégkorszak és a második tömeges kihalás. Ahogy a jégkorszak elmúlt, az evolúció újra kezébe vette a sorsát, és a túlélő prokarióták elkezdtek kidolgozni egy endoszimbiotikus rendszert. Ekkoriban jelent meg a mitokondria és a kloroplaszt is a sejtekben. Végeredményképpen egy összetettebb életforma tudott kialakulni, az eukarióták. Mindez 2,1 millió évvel ezelőtt. Az eukariótáknak is mondhatni megvolt a saját aranykorszakuk, de aztán 1,4 milliárd évvel később egy ismerős forgatókönyv játszódott le megint. Egy szupernova csillag felrobban, ami azután kozmikus sugárzásokat bombázott a Földre, ez pedig a második jégkorszakot és a harmadik tömeges kihalást okozta. 640 millió évvel ezelőtt, mikor már a jégkorszak sehol sincs, egy csodálatos dolog történik az evolúció történetében, mégpedig megjelenik a többsejtűség. Érdekességként felhoznám, hogy az első többsejtű élőlény, vagyis az őse minden többsejtű élőlénynek még a mai napig velünk él, és ez pedig a szivacs. A többsejtűség segítette a Földön lévő élet elterjedését mindenhol. Ekkoriban jelentek meg az első szárazföldi növények, a rovarok, sőt, még az első gerincesek is, amik a halak voltak. Majd a halakból több millió év továbbfejlődés után a kétéltőek. Az előző tömeges kihalás óta 440 millió évnek kellett eltelnie, hogy bekövetkezzen a negyedik tömeges kihalás, okozója egy sötét csillagköd, ami ellepte az egész naprendszert. Ez pedig megint egy jégkorszakot okozott a Földön. A hideg a növények vesztét okozta először, ez pedig egy láncreakciót indított, mivel nincs növény, nincs oxigén, és ha nincs oxigén, akkor nincs értékes levegő, így a szárazföldi állatok szép lassan elpusztultak.
Ez volt a legnagyobb csapás egyike a Földre. De még ezek után is megmaradt az élet a Földön, mert 250 millió évvel ezelőtt a víz alatti élet csak úgy gyönyörködött a változatosságában, és így másfajta szárazföldi élőlények jelenhettek meg, velük együtt a hüllők, majd az emlősök is. Akkoriban az emlősök nem voltak nagyobbak, mint egy patkány, és bujkálniuk kellett a megahatalmat szerző dinoszauruszok elől. A dinokkora 184 millió évig tartott, amikor is megint egy csillagködbe keveredett a naprendszer, sőt, még egy jó nagy meteoros becsapódott a Földbe, okozva egy 5. tömeges kihalást. Szóval 65 millió évvel ezelőtt volt a dinoszauruszok kihalása, viszont az emlősök kivirágzása is. Itt egy másik érdekesség. Már 65 millió évvel ezelőtt is éltek a Földön főemlősök. Ez a virágzás nem csak az emlősökre volt igaz, hanem az egész Földre, azért, mert akkoriban alakult ki egy stabil mágneses energia a Föld körül, egy stabil földatmoszféra és klíma is. A változatos élet pedig megtalálható volt az óceánoktól kezdve a levegőig mindenhol. Ezek után azt gondolhatjuk, hogy ezek a tömeges kihalások elő vannak írva, és részben ez igaz is, mert a Földön kívüli dolgokat nem tudjuk irányítani, és bármikor megtörténhet, de kiemelnék néhány érdekes dolgot. Először is, ha észrevettétek, akkor minden egyes nagy tömeges kihalás után egy újabb, fejlettebb élettel tudott erőrukkolni az evolúció. Sőt, azok a halálos kozmikus sugárzások, amik a jégkorszakot okozták, segítették ezt ki, mégpedig úgy, hogy genetikai mutációt okoztak a sejtekben. Másodjára, a tömeges kihalás okozói nem változtattak meg semmit a Földön belül kémiai összetételekből. Harmadjára, ha nézzük az időintervallumot, hogy mennyi idő telt el 2 tömeges kihalás között, akkor a 6. tömeges kihalással kellett várni a legrövidebb időt, hogy megtörténjen. Negyedjére pedig az ember az első 5 tömeges kihalásból egyiknek sem volt az okozója, mert még nem is éltünk akkor. Mivel mi jóval az evolúció kezdete után fejlődtünk ki. Most is nem egy élő kövület volt közöttünk, amit meg kéne becsülni, nem pedig a kihalás szélére sodorni. Napjainktól számolva csak 8 millió évvel ezelőtt jelentek meg az emberek ősei, és kb. 5,2 millió évnek kellett eltelnie, hogy kifejlődjön belőlük az első homo nembe tartozó élőlények. Megjegyezném, hogy egészen 300 000 évvel ezelőttig a homo sapiens, azaz a mai ember megjelenéséig a homo nembe tartozó különböző fajok egymás mellett tudtak élni, mondjuk azt békében. De a homo sapiens ezt nem tudta nézni, és valószínűleg kiirtotta az összes testvérfajtáját, ami a többiek hirtelen kihalását is megmagyarázhatja. Milyen érdekes, hogy csak az emberi fajnak nincsen közeli rokona. De ez még csak a kezdet volt, mert itt a mi fajunk nem állt meg. Elkezdtük ölni egymást is, és ez még a mai napig csináljuk, lelkiismeret fordulás nélkül, ami nagyon szomorú. És itt nem csak a fegyverekre gondolok, hanem a mindennapi tevékenységeinkkel is ölhetünk embert. Főleg azokat, akik szegényebb körülmények között élnek, és így a klímaváltozás nagyobb hatással van rájuk. Sőt, a 10 000 évvel ezelőtti feltalált agrárkultúra a mai világban olyannyira eltorzítottuk, hogy veszélybe sodortuk minden földi élőlény sorsát, és ezzel elindítottuk a 6. tömeges kihalást. Ez a durva torzítás már 300 éve, főleg az ipari forradalom óta folyik. Azóta csak évről évre több és több tüzelőanyagot használunk fel, és káros gázokat engedünk szabadon az atmoszférába. És tesszük mindezt a mai napig. Energiánk 87%-a tüzelőanyagok felhasználásából származik, legyen szó elektromosságról, téglagyártásról, utazásról, és még sorolhatnám. Csak égetünk és írtunk mindent. Nem gondolva a következményekre, pedig a következmények nagyon is itt vannak. Be is rúgták már az ajtót. Lásd, klímaváltozás, áradások, erdőtüzek, ökoszisztémák eltűnése. Ezek az események mind az emberi találmányok rossz használata miatt történnek. Mivel azt sugallják nekünk, hogy csak mi vagyunk egyedül ezen a földön, hogy minden a miénk, és hogy a természet nélkül is tudunk élni. Sőt, úgy viselkedünk, mint a 2 földünk lenne, hogyha az egyik elromlana, akkor ott a másik. Szeretnék 2 kérdést feltenni, amire kommentként lehet válaszolni. Mégpedig, számodra mit jelent az, hogy környezetbarátnak lenni? És mit teszel te személyesen, hogy környezetbarát legyél? Mivel összességében én úgy látom, hogy nem nagyon érdekel minket a természet. Mert ott vannak olyan nagy problémák,
mint például a felhőkarcolók épületek világítása miatt megzavarjuk a madarak tájékozódását és a halálokat okozzuk. Vagy, hogy az olajkutak építése és a túlhalászat miatt felborítjuk a vízivilág egyensúlyát. Vagy, hogy az erdők kiirtása miatt arra kényszerítjük az állatokat, hogy olyan területen éljenek, ahol több fajjal kell osztozni a táplálékon. És semmi olyan nagy erőfeszítés nem történik, ami változtatna ezeken az álláspontokon. Pedig ezek az élőlények ugyanúgy megérdemlik a Földön lévő életet és a természeti szabadságot, mert ugyanúgy alkalmazkodtak a földi körülményekhez, mint mi. De sajnos, ahogy az évek haladnak előre, úgy egyre több állatfaj kerül a veszélyeztetett kategóriába, vagy amelyik régebb óta ott volt, az valószínűleg már ki is halt. És ebben a pillanatban a helyzet nem jobb lesz, hanem rosszabb. Tudósok kiszámolták, hogy az esőerdő lakossága minden évben 1%-kal csökken. Sajnos ebben a pillanatban az emberiség ajtaja zárva van az anyatermészet előtt. És nincs ez így jó, mert a természet egyensúlya nélkül nincs élet. Ha tovább gondolkodunk csak egyénileg, akkor napjaink meg vannak számlálva. Egyedül semmire sem megyünk, mert minden élet összekapcsolódik. Ezért is kell találmányainkkal segíteni a természetet, hogy a biológia sokféleségét meg tudja tartani. Mert pont ez az, hogy tanulni kéne az állatoktól, mert minden egyes állat a Föld érdekéért dolgozik, az egyensúly feltartásáért. Nem ahogy mi emberek, mi csak a saját érdekeinket tartjuk előtérbe, és ha nem változtatunk, akkor 100 évünk sincs hátra. Mert a változás a Földön belül történik, ezért nincs hova bújni. És ennek a történésnek az okozója is Földön belüli. Mégpedig mi, a nagy Homo sapiens. Megváltoztatjuk a kémiai összetételét mindennek, legyen szó termőföldről, levegőről vagy vízről. Például már most az óceánok 30%-kal savasabbak, mint az 1700-as években, mivel túl sok a széndioxid a levegőben. Már most 2 fokkal melegebb az átlag hőmérséklet a világon, ez pedig az állatok hidegebb helyre vándorlását akadályozza meg, ami így a kihalásukat eredményezi. És már csak 60 évre elegendő termőföldünk maradt a sok műtrágya és permetezőszerek miatt, amik nem csinálnak semmi más, csak mérgezik a föld alatti életet. Pedig nélkülünk a Földön lévő élet még 1 milliárd évig tudna virágozni. De jó lenne megdönteni ezt a feltevést azzal, hogy bebizonyítjuk, hogy a Föld velünk együtt is tud élni, még 1 milliárd évig baj nélkül. Mert az evolúció tanult a dinoszauruszok kihalásából is, mivel rájött, hogy az öldöklő agy nem vezet egy jobb és fejlettebb jövő felé. Sőt, ezt az öldöklő bolygót még a galaxis se tudta nézni. Véleményem szerint ezért is csapódott a Földbe az a nagy meteor. Az emlősöknek ezért is alakított ki egy második agyréteget, ami már tud érzelmeket is értelmezni. Sőt, a főemlősöknek, ezen belül az embereknek is egy harmadik agyréteg. Szóval, ha nézzük az agyi fejlettséget, akkor mi emberek vagyunk a legalkalmasabbak, hogy a találmányainkkal a Föld védelmezője lehessünk. Nem pedig egy parazita, egy energiavámpír. Találjuk meg újra a túlélő ösztönünket, ami felvilágosítana minket, hogy igenis bajban vagyunk, és cselekedetre kényszerítene, hogy építsük vissza a természet egyensúlyát. Kétféleképpen alakulhat a sorsunk itt a Földön. Az egyik út az, ami most is rajta vagyunk, mégpedig, hogy szép lassan leépülünk, és eltűnünk a Földről, mert a sejtjeink nem tudnak normálisan kifejlődni a sok műételtől és egészségtelen életmódtól. A másik út pedig, amit én is támogatok, az a jobbik út, ahol egy egészségesebb és fejlettebb teremtmények lehetnénk, ahol békében élhetnénk a természettel. Ez természetesen idő kell, több 100 000 év, sőt millió, de ha nem kezdjük el most, akkor sose fogunk odaérni. Ha pessimista vagy az előző kijelentéssel kapcsolatban, akkor csak annyit tennék hozzá, hogy már most fejlettebbek vagyunk, mint a 300 évvel ezelőtti Homo sapiens. Ha már csak nézzük a korszakokat, akkor ott volt a kőkorszak, a vaskorszak, az aranykorszak, és most a techkorszak. Viszont a mostani techkorszak egy kihívás is, mert ha a találmányok nem hasznosak, akkor a jövő generáció nagyon sérülni fog. Ezért is kell leülni és átgondolni a dolgok értelmét, mielőtt cselekszünk. Ne essünk az őseink hibájába, akik akkoriban csak gondolkodás nélkül cselekedtek, és olyan találmányokat építettek, amit az emberiséget csak leépítette, mint hogy magasba emelte volna. Csak példaként felhoznám az atombombát vagy a fegyvert. Elég legyen a fősfénységből.
és a saját fajtánk öléséből. Nem szabad féltékenynek lenni egymásra. Helyette fogjunk össze, mert mi egy faj vagyunk, az emberi faj. Ugyanúgy a Földhöz, a fenntartónkhoz, az életadónkhoz is kedvesnek kell lenni, és áldottnak érezni magunkat, hogy itt a Földön élhetünk és lélegezhetünk. Ne legyünk vakok az önzőségtől, hanem legyünk okosabbak, és dobjuk el az egónkat. Dolgoztassuk meg az agyunkat, például meditációval vagy vizualizációval, mert ugyanolyan fontos a mentális erő, mint a fizikai erő. Sőt, még az kritikus gondolkodást is beindítod ezzel. Ezt a felfogást kell továbbadni a jövő generációnak, mert így lehetünk egy fejlettebb faj. Sőt, emiatt egy fenntartható aranykorszakba tudunk majd élni, ahol a tudásterünk olyan eszméletlenül tágas lesz, hogyha a mi galaxisunk veszélybe is kerülne, akkor az egész bolygónkkal el tudnánk költözni egy fiatalabb, biztonságosabb galaxisba. Ha azt nézzük, már most a tudósok egy mesterséges napon dolgoznak. Szerencsére most nem az egész galaxis élete forog kockán, de a Földén nagyon is, és tudjuk is, mik a problémák. Szóval ezért álljunk fel, és használjuk végre a harmadik réteget az agynak. Kezdjünk el gondolkodni a megoldásokon, mert igenis felelősek vagyunk, ami Földdel történik. Legfőképpen a mértéktelen húsevés, a közlekedő eszközök folyamatos használata, a szemetelés, a mesterséges fények használata, az energia pazarlása és a víz pazarlása azok, ami ezt a hatodik kialást okozza. Ez a földgolyó értékes, és mindent meg kell tennünk, hogy életbe tartsuk, mert nem lehetetlen változni és jót cselekedni az anya természetért. Mert ha nincs föld, nincs ember, se élet. A valóság egy olyan veszélyes élőjáték, hogyha nem tartod be a természet játékszabályait, azaz élj egyensúlyba, hasznosíts újra mindent, amit felhasználsz, és becsüld a földi életet, akkor szimplán csak kiesel. Kihalsz. Ne feledd, itt csak egy lehetőségünk, életünk van. Ébredjünk, mert itt az idő, most vagy soha. Köszönöm mindenki figyelmét, remélem tudtam néhány új, figyelemfelkeltő és elgondolkodtató dolgokat mondani. Ha viszont kíváncsiak vagytok még több érdekes információkra, akkor a figyelmetekbe ajánlom a leírásban leírt videók és könyvek linkjeit. Szeretettel várom az értelmes és a témával kapcsolatos hozzászólásokat, kíváncsi vagyok, hogy ezt a hatodik tömeges kihalás témát hogyan éled át a te szemszögedből. Kérlek, oszd meg másokkal is ezt a videót, mert nem szép dolog önzőnek lenni. Ezt a videót is, ahogy eddig is, lájkkal vagy diszlájkkal tudod értékelni. Ja, és ne felejtsd el feliratkozni, mert még sok más témával jövök a következő hetekben. A viszontlátásra. Sziasztok!